meghalok a melegtől. Bizony meg fogok halni. Hát egész télen erre vártam. Hú, meg is kaptam 40 fokot. Jó, hát ez kell nekem. Hát gyerekek, hát csúcs. Ingyen fogyókúra, szauna van mindenütt. Hát olyan szuper. Nem baj. Még 2 hónapot kell kibírni, aztán jön az eső, a hó, a fagy, azt megint lehet nyavajogni. Hogy hideg van, meleget akarok, meleg van, meg hideget akarok. Menjél bele a hűtőbe menjél be. Hát hogy nem érted már meg, hogy ilyet nem lehet? Meleg van. Nem bírom. Na, fostalicska, borzasztó. Kis havat szeretnék. Valaki azon tisztogoljon már ide útközben, mondjuk, hogyha repülőről jön, akkor így góljon már a fejemre egy kis havat, mert úgy annyira hiányzik nekem az a hó, de úgy hideget. Milyen hideget? Honnan hideget? Menjél nyaralni. Hova? Hát az Antarktiszra. Ott hideg van. Ja, vagy menjünk el a Himalájára. A Himalájára fölmászok, az nem elég, hogy hideg lesz, hanem még levegőt se fogok kapni, aztán még egy kicsit majd mozgok is, azt le fogok fogyni. Hogy milyen jó lesz. Szuper, nem? Na, már szétolvadt a fejem a hülyeségtől, mert tényleg már nem tudom, hogy mit csináljak. Na. De van egy rossz hírem is. Holnap hétfő. Azt menni kell dolgozni. Azt ott van hideg? Hát persze. Ha bebújsz a jégszekrénybe, ott van hideg. Ha úgy ne lenne. Hát simán. Hát a jégszekrény az tökéletes. Na, azt akkor mi a gond? Egész télen erre vártál. Megkaptad. Itt van a meleg. Na, legalább eltart vagy 2 hónapig. Aztán csönd legyen most már, mert 2 hónap után megjön a nyavajgás. Hideg van. Kéne egy kis meleg. Nem befőttes üveged, nem? Na hát, akkor rakjál el bele, aztán jó. Ja, nem jó, mert ha elrakod a befőttes üvegbe, akkor lehet, hogy itten megadóztassák a végén, aztán úgy állsz, hogy hú. Na, most a mostani meleg meg ingyen van. Elméletileg. Na, de gyakorlatban ki tudja? Jaj, szétolvadt a fejem a hülyeségtől. Pá!